Sziasztok srácok! Üdvözlök mindenkit a Minecraft túlélő sorozatomban, itt lennénk a második résszel. Ugyanis itt hagytuk abba, hogy eljöttünk a faluba. Annyit szeretnék mondani srácok, hogy videón kívül farmoltam kicsi alapanyagot, fát. Mivel ez a sorozat arról fog szólni, hogy elmegyünk, vagyis hát nem elmegyünk, mert itt a közelben fogunk építeni egy házat. Nem olyan nehéz, nem lesz olyan borzalmas, fából lesz. Úgyhogy kezdjük is bele a alapanyagok összeszedésébe. Egyelőre srác, ennyi. Ki van jelölve, hova szeretném megcsinálni a házat. Viszont gyors sötintük és odaírunk. Hú srácok, ide is értünk. Milyen teleportálást nyomtunk. Na mindegy, ezt most itt le is szedem. Mert az a lényeg, hogy itt fogom csinálni a házat. Ezt hát itt ide lerakom. Na hát amúgy gyors itt kiplacoztam. Mi legyen a közepe? Várjál, legyen itt a közepe. Így. Ide nyomok egy ilyet. Befele is 4 elméletileg. Gyorsan alszunk is srácok. És folytassuk gyorsan tovább a házépítést. Ez a rész csak arról fog szólni, hogy házat építünk. Nem akarom túl komplikálni ezt az egész házépítést, sztorit, mivel sok kedvem van amúgy sok építményhez. Így 1, 2, 3, 4. És ezt mindenhogy meg fogjuk csinálni. És akkor mindjárt jövök is. Srácok, közben ide is írtam, készen lett a másik házunk. Hát egyelőre nem teljesen, de készen lett. És át szeretném vinni itt a cuccaim közben, amit átbírok. Hát egyelőre ennyi. Meg is mutatom nektek srácok, hogy milyen lett a idáig épülő ház. Nem még
nincs teljesen befejezve, még kell emelet és tető, de viszont nekem idáig is nagyon tetszik, hát nem a legjobb, tudom. Mondd, hogy hoztam, igen. Gyors kifákjázzuk, beköltözünk, nagyjából ennyi. És lehet lenézni bányászni, mert nagyon szarul állunk. Így nagyon jó. Hát nem tudom, hol kezdjük első. Hát szerintem itt. Vagy nem is tudom már.
Na srácok, egyenlőre így haladunk a házzal. Viszont ez a sorozat kicsit rövidebb lesz, mint az első. Mert ugye azaz vasárnap van, amit lássátok ezt a videót. Úgy volt ez a videó, hogy szombat 3-kor jön ki YouTube-ra. Ez viszont kicsit elcsúszott, mivel ugye el kell utaznom, így viszont nem szombaton, hanem megpróbálom nektek vasárnapra, de szerintem amikor látni fogjátok, akkor vasárnap lesz, ha minden igaz. Ennyit tudtam csinálni, míg otthon voltam, mert jelenleg amikor megy ki ez a videó, azt nem itthonról vágom a saját gépemről, és nem, hogy mondjam, nem vagyok gép közelbe, de viszont örülök, hogy idáig ezt is el tudtam legalább csinálni, míg otthon voltam este. Ez kb. Amikor ezt a videót lássatok, ezt, amit most csináltam itt Minecraftba, az kérlek szépen 11 órakor este vettem fel, srácok. Úgyhogy így is elég fáradt vagyok, de viszont hol vasárnap fogjátok látni ezt a videót. Hogy tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, srácok. A kövi részben befejezzük a házat. Csinálunk egy pár dolgot, a kövi rész az hosszabb lesz sokkal. Nem akarok spoilerezni, de hogyha tetszett, mindenféleképpen még egyszer mondom, iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek Discord szerveremre becsatlakozni. Sok pár jó dolog lesz, lehet írni videóötleteket is, amiket akartok látni. Én itt Csumpi voltam. Sziasztok srácok, kövibe találkozunk.